Sziasztok srácok, üdvözöllek titeket egy újabb videóban. A mai videóban Paint or Seekezni fogunk. Ez egy nagyon felkapott játék lett hirtelen. Látjátok, 74 millió ember játszotta. Na de szerintem kezdjük is. Na hát srácok, itt láthatjátok is, itt vagyunk egy ilyen foci pályán. És hát igazából próbáljunk megtalálni egy jó spotot. Na hát skacok, itt valahol itt kéne elbújni ezek a székeknél, táblák mögött. Na, hát ez itt amúgy egy jó helynek tűnik, és igazából megpróbáljuk magunkat befesteni olyan színűre. Pick texture, az nem jó, az meg piros, és jó piros vagyok valamiért. Akkor megpróbáljuk itt besatszolni milyen színen. Aha, ezt jól eltaláltuk, most csak a közepét festem be. És a két karját meg egy ilyen sötétebb színűre festem be. Na, srácok, itt meg is van, be is festettük. Srácok, az a baj, hogy nagyon közel van a húnyó. Revolver van, skacok. Revolverrel menjünk ki a spectate-ből, srácok, nem tudok mozogni, nem tudom állok. Baszki. Srácok, meghaltam. Lehetett 49 Robux, de hát inkább keressünk embereket. Az öltözőben nincs senki, a raktárban így a coinokat felszedegetem, de itt nincs senki. Azért az öltözően nézzük, mert ez elég nagy, de nincs senki. Ott fütyülnek arra, menjünk arra, mert egy ember van, skacok. Ha itt kéne lenni a csicskának, az vagy nem itt lesz, mert itt én már tapasztalt bújó vagyok, az előbb is megtaláltak. De igazából valahol itt kéne lennie, mert itt hallottam a fütyülést. Srácok, 7-5 másodperc, és vége a körnek. És vége is van a körnek. Itt láthatjátok, hogy lehet szavazni, én beszavazom a Backrooms-t, mert azon már egyszer játszottam. Hát természetesen nem az lett, hogy mennyire nem az lett. Ilyen menzsöl lett, és akkor itt most találni kéne valami jó spotot. Talán itt a doboz mögött amúgy el lehetne bújni. Na, be is festettem magam, srácok. Az a baj, nem jó színűre festem valamiért be magam, pedig megnyomom azt, hogy Pix Texture. Srácok, ez nagyon gatya, srácok. Itt próbálom menteni a menthetőt, de hát ez nagyon gatya, srácok, szóval szerintem keresek egy új búvóhelyet, és majd jelentkezek. Na guys, itt találtam egy jó spotot, ez elég jónak tűnik, és most csak olyan színűre kéne befesteni magunkat, milyen színű a fal. Lehet, hogy a pick color? És igen, rájöttem, a pick colorrel lehet kiválasztani a színét annak a dolognak, amilyen színűvé szeretnél változni, és reméljük, hogy itt nem találnak meg minket. Na hát skacok, látjátok, letelt egy kis idő, 4 másodperc van vissza, amíg véget ér a kör, és let's go! Meg is nyertük ezt a kört, úgyhogy igazából már csak 3 kör van vissza, reméljük, hogy megnyerjük mindegyiket. Hát srácok, itt egy újfajta map van, és itt ki lehet menni az ablakon, és ki lehet, srácok, ki lehet, nagyon szuper. Itt a kerítésen azért már nem lehet kiugrani, nem úgy működik az, de itt találok egy jó kis búvóhelyet, és majd jelentkezek. Na srácok, itt a kőnek átszerzzük magunkat, és szerintem ez egy elég jó búvóhely, de hogy ne unatkozzatok, föl lesz gyorsítva, és addig beteszek egy pár klippet, hogy ne unatkozzatok. Aztán vetted a kotonoknak? Hű, teli van. Hogy vagy? Szarni még könnyedén tudok, de a ravaszt már nem tudom meghúzni a köszvény miatt. Hiába pofozták ki belőlem a szart a zsaruk, jól bírom. Na hát srácok, ne kérdezzetek, hogy mi volt ez, de közben letelt a kör, úgyhogy szavazzunk egy újabb pályát, a házra mondjuk, és hát jó, az is lett, szerencsére, úgyhogy kéne találni egy jó spotot. Ide mondjuk a szekrénynél, megpróbálhatunk amúgy bebújni, csak az a baj, hogy ezt sejtettem, úgyhogy innen húzzunk is ki. Srácok, kéne találni valami nagyon jó spotot, ahol nagyon nehéz lesz megtalálni, úgyhogy majd jelentkezek. Na, srácok, itt be is festettük magunkat, le is öltünk. Szerintem ez egy elég jó hely. Jóskacok. Ajaj, Fiona 3 ide tart. Fiona 3 ide tart. Jézusom, ez mennyire vakon van, úristen. De miért lettem piros? Srácok, csalnak az ellenfelek. Nem tudom állokolni magam. Fuss. Istenem. Na jó, srácok, ez nem jött össze. De jöjjön a kövi kör. Na hát srácok, egyébként ez egy elég jó hely, csak egy gond van, hogy kilóg a vállam, és így rohadtul észre fognak venni. Szóval át kéne magunkat festeni
esetleg oda kékre, hogyha bemenne ez a kicseszett figura. Srácok, jó, tökéletes a pozíció. És most fessük be magunkat kékre. Így. És szerintem ez egy elég faszabúvó hely. Jó, srácok, nem volt az, és ráadásul még el is felejtettem venni. Szóval, megint keresők vagyunk, úgyhogy lőjünk le mindent, ami gyanúsnak tűnik. Szerintem itt a székek mögött majd nincsen emberek. Menjünk is be ebbe a VIP részlegbe, itt egy kicseszett a TV, díjak, székek, minden asztal. Aha, fütyülnek, itt van két ember, 3 másodperc van, itt van fix, itt van az egyik. Srácok, elvették a revolveremet. No way. Jó, srácok, legalább én voltam a legjobb. Nagyon random, most rászavazok mondjuk mondjuk prison, nem school inkább. És hát köszönöm, hogy itt voltatok, ennyi lett volna a videó. Sziasztok!